cég 60 éve létezik, és legújabban egy kb. 10 éve foglalkozunk kender feldolgozógépek gyártásával is. Igény jelentkezett a kender feldolgozógépekre. Olyan gépeket kerestek nálunk, ami kisipari, kiskapacitású, esetlegesen univerzális, és a kender magból szinte minden terméket elő tud állítani. Megérkezett ugye a földről a magunk, a kender mag, ugye ez úgymond kombány tiszta, tehát erre a következő lépés az, hogy ki kell tisztítani szármaradványtól, levélmaradványtól, földtől, és onnantól kezdve, amikor megvan a tiszta magunk, indulhat a feldolgozás. Tiszta magból, amit tudunk ugye gyártani, tudunk gyártani, egyszer előállítani ugye hántolt kendermagot, amit ugye fogyaszthatunk akár ugye egy jogurtba beletéve, akár így natur. Elő tudunk állítani belőle ugye kender krémet, ami ugye fogyasztható kenyérre kenve, mint ahogy a májkrém, illetve tudunk belőle előállítani olajat, olajpréseléssel, hidegen, melegen, ahogy óhajtjuk, és az olajpréselés után a kender pogácsákat vissza tudjuk őrölni, úgymond kender liszté vagy kender proteinnal. A hántológép ugye, ő belőle jön a hántolt kendermag, ugye a héjrész, hántolt szem, hántolatlan szem. Ezeket kell ugye külön választani. Innentől kezdve a hántolt szemeket bele lehet tenni ugye ebbe a krémesítőgépbe. Innentől kezdve ugye van egy kender krémünk, egy vajkrémünk, amit kenyérre lehet kenni. A szemeket bele tudjuk tenni egy olajprésbe, ami akár hidegen, akár melegen is tud sajtolni, kender olajat, ez beállítható. Köves őrlőgép, ami meg tudja őrölni a kipréselt kender pogácsát, amiben már nincs olaj, onnantól kezdve lesz kender lisztünk. Ha ezt a kender lisztet leszitáljuk, akkor itt van egy rotációs szita hozzá, innentől kezdve elő tudunk állítani kender proteint, kender lisztet, illetve kapunk egy adag héjrészt, illetve van még egy előaprítónk, ami a kender pogácsákat hivatott előaprítani a köves malom előtt.